Sziasztok! Nézem, hogy a fények hogy esnek. Meg itt olyan rég nem élőztem. Sziasztok, mindenkit üdvözlök, hogy most itt megjelentek ilyen kis új jelek, csillagok, linkek. Csillagot kaptam, úristen! Mindegy, próbálom itt újra tanulmányozni, hogy miket mutat ez a... Sziasztok! Na, várok akkor egy-két percet. Közben itt is megnézem, hogy megy-e. Aha, látom magam. Ezek szerint elindult a videó. Mindenkit üdvözlök, rég nem találkoztunk, már hiányozott nekem, hogy itt élőzzek egy kicsit, csak valahogy így nyár van, vakáció. Szia, szia, szia Irén. Ilyen hirtelen jutott eszembe, hogy jött az a gondolat, hogy akkor ma jó volna élőzni egy kicsit, csinálni egy videót, mert már nagyon rég nem volt. És így hátranézem, és meglátom, hogy ott lóg van. Ott még a karácsonyi díszítés volt. Úgyhogy olyan nagyon különleges dolgokkal nem készültem. Igazából, csak így még a nyár elején elterveztem, hogy majd csinálok egy videót, ahol beszélek majd a LAN-ről, a LAN fonalakról. Szia fonal, szia! Szia Katalin! Olyan rég nem voltál errefelé. Hogy majd beszélek a LAN fonalakról, mert nagyon sokan vásároltatok a LAN fonalat, és köszönöm szépen a bizalmat, hogy tényleg ez a bizalom kérdése volt, hogy ilyen sok LAN fonal elfogyott ilyen rövid időn belül. És nagyon szép dolgok készültek, már úgy látom, hogy már nem is nagyon kell erről beszélni, mert tudjátok ti magatoktól is, hogy milyen a LAN, meg hogy kell vele dolgozni, de azért beszéljünk még egy kicsit. Azoknak is érdekes lesz, akik még eddig csak nézegették a LAN fonalat, és akkor nem mertek belevágni, vagy aki megvette és nézte, hogy úristen, mi ez? Én fonalat vártam, itt megjött egy gombolyag, valamilyen drótszerű anyag. Illetve itt hozzászólásba, nyilván én fél perc vagy egy perc késéssel olvasom, kapom meg őket, de nyugodtan lehet kérdezni bármit a fonalakkal kapcsolatban. Megmutatom, hogyha valami érdekes van a polcon, azt leveszem, elmesélem, hogy mi az. Most lehet kérdezni, mert most élőben tudok válaszolni az e-maileket, az mindig olyan csúszva válaszolom meg, de ha most itt van valaki, akinek lett volna a kérdése, hogy bármi, akkor szívesen válaszolok. És addig, ameddig gyülekezünk, meg itt köszönünk egymásnak, sziasztok, hogy mindig, addig én szép lassan elkezdem mutogatni, hogy mit is kötöttem LAN fonalból, és mik a fontosabb tudnivalók, olyan sok egyébként nincs is. Készültem, hoztam ide felsőket, meg ugye kiválogatom szép lassan a kötéspróbákat is. Amiből már annyi van, hogy a kínálgatni lehet. Ha valakihez vendégek jönnek, akkor pogácsa vagy süteménnyel kínálgatja a vendégeket, én meg kötéspróbákkal tudnám kínálgatni a vendégeket. A frottír-szerűt megmutatod? Megmutatom. Megmutatom most. Miért ne? Mert utána meg elfelejtem. Jaj. Közben le is csúszott a tűről, mert nekem van itt egy kötéspróbám. Ide hozom, és mindjárt megmutatom közelről. 3 szín van, most akciós, hónap végéig. Így néz ki egy gombolyag. Megmutatom közelről. Tudom, hogy fókuszál a kamera. Minden esetre annyit kell róla tudni, hogy ez pamut összetételű 75%-ban. Vastag. 120 méteres. Azt jelenti, hogy vastag. És a frottír annyiban frottír, hogy ugye nem meg is mondom,
nem sodrott fonal, hanem zsinórfonal, de nem sejmes, nem fényes, hanem olyan, mint a frottír, egy picit. De nem buklé, szóval nem buklé egyáltalán. Talán a sötétebb színben jobban látszik. Nyilván ebből a fonalból több kell, mint a gyapjúból. Itt jobban látszik, hogy milyen a felülete. Több kell, mint a gyapjúból. Egyrészt a pamut mindig nehezebb, mint a gyapjú, másrészt ugye vastag, úgy több fonal is kell majd belőle. 3 szín van, ez a barack, ilyen pasztel, rózsaszínes, bézses, halvány barack szín, a rózsaszín, az így színű, ahogy látjátok. Ilyen szürke, rózsaszín, lilás és barackos színek váltják egymást. És barna, ami igazából nem is barna, csak így a webshop rendszerben nem volt olyan szín, így a barnát választottam. Ugye gondolom egyértelmű, hogy a 3 színből ez a barna, ami ilyen inkább májva, lehet, hogy át is kellett volna nevezni, ilyen májva árnyalatok vannak, sötétebbtől világosig, hideg barna is van benne, világos kék és tört fehér. És az anyag, amit kötünk belőle, az ilyen lesz. Egyébként az ilyen vastag fonalakban nem tudom, nekem mindig a lusta kötés meg a fordított tetszik, hogy igazán, de természetesen a sima is jól mutat. Főleg jól mutat szerintem, aki tud horgolni, annak az ilyen fonalak, az ilyen mintázatú színátmenetek, azok olyan jól mutatnak horgoltba, mert nem így jön a minta, hanem olyan más. Szóval, hogyha csipkével kötjük, akkor megtörik ez a rajz, és olyan jól néz ki. És azt kell mondjam róla, hogyha valaki például egy ilyen zakószerűséget szeretne kötni, aminek az a lényege, hogy az hát nem merev, de ilyen formatartó legyen, az ugye köthet ebből a fonalból ilyen zakót, kis kabátot, nem lesz hű, de nagyon meleg, de nem is lesz hideg, a pamut az 4 évszakos, vékonyabb tűvel, mondjuk 4-essel. De aki nem szeretné ilyen merevabb anyagot, hanem ilyen lazábbra szeretné, mondjuk egy pulóvert vagy egy kardigánt, ami vastag, most olyan divat ugye a vastag kötött anyag, de mégse szeretné, hogy meleg legyen, ne legyen gyapjú benne, hanem pamutból, akkor ez a fonal tökéletes lesz hozzá. Akkor meg azt ajánlom, hogy ilyen 7-es, 8-as vagy akár 10-es tűvel is lehet próbálkozni, hogy ilyen laza legyen az anyag, és nem lesz merev. Ugye akkor lesz egy esése, lazább lesz, annyi lesz egy vastag, divatos pulóver, ami melegít, de nem annyira, mint a gyapjú. Mondjuk nyári estéken, vagy kora ősszel lehet így hordani, mint pulóvert, akár télen is persze, aki fűtött helyiségben dolgozik, és nem kell neki melegebb. Úgyhogy ezt a fonalat nagyon tudom ajánlani ilyen projektekhez. Szerintem nekem is lesz egy ilyen pulóverem. Évekkel ezelőtt volt valami hasonló, ami nagyon tetszett, csak valamiért lebontottam egy idő után. Úgy gondoltam, hogy majd kijavítom, valami nem tetszett, lebontom, hogy akkor majd kijavítom, azt azóta se javítottam ki, nem is fogom. És annak már vége. Úgyhogy igazából csak azért nincs még ilyen púcsi, mert nem tudok dönteni, hogy melyik színt válasszom. Erre hajlok magamnak, de még gondolkodom, szóval. Rózsaszínt is lenne mihez felvennem, a legjobban pedig ezt tetszik, de valahogy az ilyen pasztelekhez vagyok hozzászokva, úgyhogy a bőségzavar az azért van annak is egy ilyen visszacsap a bőségzavarra. Ez az a frottír fonal. És amit szeretnék elmondani, hogy attól függetlenül, hogy pamut is, vastag is, frottír, nem durva, egyáltalán nem durva, nem kemény. Ez ha lazán kötöm, azt mondom, hogy puha anyag, kellemes. Nyilván, ha vékonyabb tűvel fogom kötni, hogy szoros és merev legyen, mert egy zakónak mondjuk olyan kell legyen, vagy akár, hát nem, igen, csak zakót tudok elképzelni, hogyha úgy szeretném, hogy ilyen merevebb legyen az anyag, akkor se lesz durva, csak hogy merevebb lesz. De hogyha egy vastagabb és lazább tűvel kötöm, akkor teljesen jó kis puha az anyag. Kellemes. Ugye nem tudjátok megtapogatni, de így a vastagságához képest azt mondom, hogy messze nem olyan tapintás, mint egy vastag pamutfonal. Jó, kellemes.
és vastagságának köszönhetően akár kiegészítőket is köthetünk belőle, körsálat, ugye oda is vastag fonal kell, valaki érzékeny a gyapjúra, mert az extra finom merinóra nem igen, de mondjuk nem szeretne olyan hű, de meleget, vagy tényleg érzékeny bármilyen gyapjúra, akkor ez szintén jó. Párnahúzatok meg ilyesmi szintén jó, mert rá kellemes, akár ráfeküdni, akár csak dísznek is nagyon szép. A MoMA, webshopban úgy keressétek, hogy MoMA, a pamut kategóriában van, és most le van akciózva, azt hiszem 1300 forint a 10 deka. Van belőle bőven, úgyhogy nem kell kapkodni, csak hogy akciósan, meg most akciós. És akkor visszatérek, itt előkerült közben egy mohairfonal is. Megnézem, hogy volt-e valami kérdés. Kérdés az nem volt, de ezt látom, hogy jaj, de szép számmal összegyűltünk. És akkor kiválogatom itt a leneket, és megnézzük. Ezt majd megmutatom, meg ezt is meg akar. Annyi mindent szeretnék megmutatni. Nem tudom, mennyi minden fog beleférni az időbe, mert úgy 1 órára tervezek. Hogy 1 órát leszek itt. Ez itt mind len. Rajtam is len van. Biztos van még lenkötés próbám, csak lehet, hogy a másik kupacba, de mondjuk elég is. Na, tehát. A len fonalba, gombolyagba így néz ki, vagy így néz ki. Hát van ettől nagyobb tekercs is. Át szoktam gombolítani, nem feltétlenül, hogyha ugye 10-20 dekát kér valaki, akkor lehet, hogy így megy, ha van ilyen kisebb tekercs. Ha nagy tekercs van, akkor legombolítom ilyen kis 10 dekás gombolyagokra. Előfordulhat egyébként a lennél, hogy az egyik gombolyag 80 g-os, a másik 120 g-os. Előfordul, egyrészt azért, mert nagyon síkos, sejmes a felülete, és a gép van, hogy ledobja, és olyankor inkább elvágom és hagyom 80 g-osba a gombolyagot, mint hogy csomózzak, és akkor lesz egy 100 g-os, de abból 20 g össze van csomózva, szóval inkább úgy hagyom egészbe a szálat, és akkor a vásárló, amikor dolgozik vele, akkor tudja, hogy hol ér vége, és nem a sor közepén éri majd a meglepetés, hogy ott volt egy csomó kötés közben már mint. Így néznek ki. Amikor így, mondjuk én már 2-3 éve ismerem ezt a lenfonalat, és most már nem érzem olyan durvának, de az elején azért nagyon meglepett, hogy ez mi ez? Ez fonal, ez egy ilyen damilszerű valami, zsinór, madzag. És amikor kötjük, akkor az olyan is. Viszont amikor elkészül a darab, akkor nagyon szép lesz, kimossuk. A lent, hogyan mossuk a lent? Hát első körben mindig kézzel mosom, egyrészt azért, mert a len növényi alapú fonal, és a növényi alapú fonalakat nehezebb festeni, mint a gyapjú fonalakat. Ezáltal az első 1-2, akár 3 mosásnál is nagyon sok festék jöhet ki belőle. Ami nem feltétlenül lesz, például ez a felső, ez a barna tejcsokoládé szín, nekem úgy rémlik, hogy nem festett, vagy ha festett, nagyon-nagyon picit festett. De 2 évvel ezelőtt meg feketéből kötöttem, ami brutálisan festett, még a kezem is mindig fekete volt, utána minden, egy sort kötöttem, már tudja, hogy keletkezett, szappannal keletkezett mosni utána, és mikor mostam a felsőt, akkor is jött belőle a festék, jött, meg jött. Ettől függetlenül, ha nagyon-nagyon melegbe felvettem, és izzadtam benne, a testemet nem fogta be, sőt a ruhámat se, hogyha fehér vagy világos, a fekete tophoz mondjuk világos alsót vettem, nem fogta be, viszont a vizet azt igen. Szóval első körben mindig kézzel mossuk, hogy lássuk egyáltalán feste, hogy a következő mosás az hogy legyen, összemossuk mással vagy nem. Attól függetlenül, hogy fest a fonal, és több színnel dolgoztunk, mint például én itt, direkt összekötöttem az élénk színeket, ez is Frescolino, egy fehérrel, ez is a 100%-os len, ami a webshopban van most. Mondjuk ezek a színek már nincsenek, de példának mondom.
akkor a kötéspróbát is, ha több színnel szeretnénk dolgozni, akkor kötéspróbán is kipróbáljuk az összes színt, amivel dolgozunk, 2 vagy 3, vagy akárhány, és kimosuk a kötéspróbát, szintén kézzel, megnézzük, hogy befogta az egyik szín a másikat. Attól függetlenül, hogy a lila is festett, meg ez a fuxia is festett, a fehéret nem fogta be. Szóval van olyan, hogy jön a festék belőle, de nem fogja be a másik fonalat. Csak annyi festék ázik ki ebből az anyagból, ami felesleg volt. Magába szívta a fonal a festéket, és ugye a felesleget azt ki kell áztatni. Nem fog kikopni, nem fog kifakulni, előfordulhat, hogy egy negyed árnyalatnyit halványul, ez előfordulhat, nem feltétlenül. Úgyhogy az a festék, ami kijön, az csak azért kell, hogy lássuk, hogy jött-e belőle festék, hogy összemossuk majd még valamivel. Esetleg tehetünk hozzá színfogót, vagy egy kis ecetet öblítéskor. Megijedni egyáltalán nem kell, mert a ruhát, meg a többi anyagot nem feltétlenül fogja be, de azért jó, ha tudjuk, hogy jön belőle festék, vagy nem jön. Megijedni meg tényleg nem kell, mert csak a felesleg ázik ki, a növényi alapú fonalak, pamutnál is ez előfordulhat. Közben jött egy kérdés, válaszolok, és akkor folytatom. Melyik a kígyó és a mézes kalács szín, mennyire színhelyes a honlapon lévő árnyalat? A kígyó a mai nap elfogyott, ez volt a kígyó, de ez már meg van rendelve, már megy a dobozba. És mutatom a mézes kalácsot. A mézes kalácsból összesen ennyi van, ez most színhelyes, legalábbis az én kamerám színhelyesnek. Hát a webshopban is most eléggé színhelyes a webshop fotó, de képernyő függő. Nem biztos, hogy az én képernyőm ugyanúgy adja át, úgyhogy próbálom így maximálisan olyan irányból fotózni, hogy a színhelyes legyen, de nem tudok felelősséget vállalni azért, hogy egy másik képernyőn ugyanannyira színhelyes, mint az enyémen. Mindig a magamihoz tudom csak hasonlítani. Így ha távolabb megyek, akkor ez így a mézes kalács. Ennyi van a mézes kalácsból, meg is mondom, hogy ez mennyi. Ami szín van még, ez a mézes kalács. 15, 25, meg 35, az mennyi? Az 60 deka van összesen a mézes kalácsból. A tejcsokiból van még rendesen. Van még rendesen a sárgából, a sima sárgából, így színhelyes, messziről, ha mutatom, meg a lilából. Ez is így lesz színhelyes most, így messziről. Ez a 3 szín van még a Frescolinóból, a kígyót sajnos. Hát elfogyott, sajnos elfogyott, mert szépek voltak a színek. Na most a mosás. Még ami fontos, hogy mosószert illetően a lent mivel mossuk? Moshatjuk gyapjúmosószerrel, de nem feltétlenül, mert nincs benne gyapjú. A gyapjúmosószert azt gyapjúhoz találták ki, teljesen más az anyag összetétele egy lennél meg egy gyapjúnál, a gyapjú ugye az állatnak a szőre, a lent pedig egy növény. Úgyhogy moshatjuk simán olyan finom mosószerrel, ami oda van írva, hogy finom mosószer, finomabb anyagokhoz. Moshatjuk olyan mosószerrel, ami selyemhez való. Moshatjuk bármilyen mosószerrel igazából. És akár lent mosunk, akár gyapjút mosunk, bármilyen kötöttet mosunk, nem kell túladagolni a mosószert. Csak egy picit tegyünk a vízbe. Az is ronthat az anyag, roncsolhatja az anyag szálakat, hogyha túl sok mosószert teszünk a vízbe. Úgyhogy a len nem annyira kényes, igazából bármilyen mosószerrel lehet mosni. Inkább arra figyeljünk, hogy ne legyen belőle sok, tegyük a vízbe, a víz legyen hideg, langyos, bár olyat is tudok, hogy valaki kifőzi a lent, tényleg forró vízbe mossák, hogy puhuljon. Nem próbáltam ki. Igazából nem próbáltam ki azért is, mert nem volt rá szükség, megpuhult így is. Úgyhogy hideg vagy langyos vízben mosom, inkább hidegben, mint langyosba. Kicsi mosószert használok, beteszem, és ott hagyom ázni. Ázik, ott nem tudom, attól függ, néha fél órát, néha 1 órát, néha 2 órát.
Utána öblögetem, lehet használni öblítőszert, az öblítőszer puhít is rajta, úgyhogy abban még áztatni is lehet, akár egy fél napot is ázzon az öblítőszerbe. Lehet ecetet is hozzátenni, lehet szín megőrző bármit, ha van, vagy ha kell, mondjuk, ha nem jött belőle festék, akkor felesleges. És utána fektetve szárítom. Amire jó, visszatérek. Nálam megállt az adás, tényleg? Még valakinél? Szóljatok, hogyha megállt, mert nehogy itt mesélek azt közben. Ennyi a mosás igazából. Ugye nem csavarjuk ki, csak óvatosan hagyjuk, hogy folyjon le a víz, vagy kiborítjuk a tálból, és akkor folyjon le a víz. Egy törölközőbe, itt a törölköző, itt a kimosott lenruhám, vagy próbakötésem, feltekerem, megnyomkodom, visszatekerem, és veszek egy másik száraz törölközőt, vagy bármi mást, arra szépen kiterítem, eligazítom, és hagyom megszáradni. Ennyi a száradás. És ezután még valószínűleg merev és kemény lesz az anyag. És itt jön a varázslat, hogy mit is csinálunk vele. Forró gőzzel átgőzöljük. Mikor már megszárad teljesen, akkor akinek van gőzvasalója, az felakaszt egy bálfára, és gőzvasalóval végigmegy rajta, vagy akinek nincs, akkor simán a vasalóval jól átgőzöljük mindenhol, minden részét. Én ki is szoktam vasalni, most már újabban meg. Láttam, hogy az sárt neki, de ez csak így, én ki szoktam vasalni, de ez nincs odaírva sehol, hogy vasalt ki, mert nem lesz semmi baja, ne vasalt ki, gőzöld át bátran, attól nem lesz baja, és attól fel fog puhulni az anyag, ilyen finomabb tapintású lesz. És igazából jövőre lesz igazán puha, meg szép. Tényleg annyira érdekes ez a len anyag, hogy minél többet hordjuk, minél többet gyűrjük. Ez a kötéspróba tavalyi nagyon sokszor ki volt mosva kézzel, szerintem gépbe is mostam. A vendégeim, akik így bejönnek, mindenki megtapogatja, én is állandóan megtapogatom, megmutogatom, ezáltal megint kimosom, átgőzölöm, kivasalom, és így egy év elteltéve, hogy ennyit nyúztam, már nagyon-nagyon szép puha kis anyagot kaptam. És a tavalyi kötött leneim lettek idén a kedvencek, mert tavaly még olyan merevnek éreztem, de így, hogy egyik szekrényből elővettem, hajtogattam, hébe-hóba felvettem, átpakoltam egy másikba, akkor már ki is mostam, legyen friss, akkor megint átpakoltam egyik helyről a másikra, és így nézd, eljött a nyár, idén nyáron a tavalyi felsőm annyira puha lett, meg annyira kellemes, hogy most már kedvenc, tavaly még úgy csak párszor vettem fel, mert nem volt annyira olyan, amilyet szerettem volna, idén meg már tökéletes. Pont olyan, amilyet a tavaly akartam. Úgyhogy az idei jövőre lesz kedvenc. Amit még a lenről tudni kell. Így próbálok hadarni, hogy el ne felejtsem a dolgokat. Amikor kötjük a lent, azáltal, hogy ez egy ilyen merevebb fonal, merevebb anyag, a ruhadarabunk, amit kötünk, annak nem lesz olyan formája, mint annak a ruhadarabnak, amit már majd kimosunk és felveszünk. Mikor kötjük, szélesebbnek tűnik az anyag, és rövidebbnek. De ez csak azért van, mert ez a merev fonal, most egy pillanat van itt egy kötőtű, rajta lesz a kötőtű, ugye, itt van a szem, és amikor leveszem, akkor így néz ki. Így néz ki a szem, ilyen kis kerek. És amikor kimosom az anyagot, akkor ugyanez a szem meg fog maradni, ez egyébként az összes fonalnál jellemző. Csak ugye, amikor kimosom, ő itt összemegy, ki fog nyúlni. Maga az anyag nem, mármint a fonal mennyisége nem lett hosszabb, csak az alakja változott. Ezáltal mosás után a len anyag, a kézdarab hosszában megnyúlik, szélességéből meg összejön. Ezért nagyon fontos, és nem is kezdjük el kötni addig, míg nincs egy kötéspróbánk. A kötéspróbánk az ne legyen egy ilyen 5x5 cm, azzal nem érünk semmit. Minél nagyobb, annál jobb. Minél nagyobb egy kötéspróba, annál alaposabban tudjuk kiszámolni, mert nyilván egy ilyen picike kis kötéspróbának,
meg egy ilyen nagyobb kötéspróbának más lesz a szemszáma, mert ennek nagyobb a súlya, ezáltal a súlya is többet húzott le, és súly? Elvesztettem a fonalat, na mindegy. Minél nagyobb, annál jobban tudunk számolni, mert a súly is, a kész ruhadarabnak is nagyobb a súlya. Megint más lesz, még úgyse fog egyezni tökéletesen a szemszám, de ezzel már jobban tudunk kalkulálni, mint ezzel. Hogyha csak arra van szükség, hogy megnézzük például egy gyapjúfonalnál, hogy ez a fonal hogy viselkedik mosás után, akkor bőven elég ez a 5x5, 10x10 cm-es kis darabka. Ezt csak azért kötöttem, hogy kimossam, megnézem, hogy mennyit duzzadt meg ilyenek, de egy lemfonal esetében azért próbáljunk meg egy ilyen nagyobb kötéspróbával dolgozni, csak így magamra teszem, hogy lássátok, hogy nem egy 5x5 centis, ha nem is ekkorát, de legalább egy ekkorát azért érdemes kötni, mert minél nagyobb, annál alaposabb lesz pontosabb lesz a szemszám, és annál jobban fogjuk tudni, hogy mekkorát kell kössünk. Mert ugye, ha nem csinálok kötéspróbát, még a szélességét eltalálom, hogy 100 szem nekem jó, a magasságát biztos nem fogom eltalálni. Magamon is tudom már, mert hiába fogom magamhoz próbálgatni azt a mosatlan darabot, rövidebb lesz. Ez a felső, van egy fotóm róla, majd valahol meg fogom osztani, nem olyan szép, úgyhogy azért nem is tettem még fel. De ez a felső még mosás előtt csak idáig ért. És így ilyen szélesebb volt sokkal. Most látom, hogy így a kamerában mennyire átlátszós, pedig élőben ennyire mégsem. De már tudtam, hogy mennyit fog nyúlni, mert már van belőle tapasztalatom, ezért nem féltem attól, hogy ilyen rövid, akkor is befejeztem, kimostam, és mégsem olyan rövid, hanem olyan, amilyet szerettem volna, hogy egy picit hosszabb. Azt hiszem, ha van kérdés, kérdezetek, mert el fogom felejteni a dolgokat, meg ki fogok hagyni dolgokat. Szóval a kötéspróbát minél nagyobbra csináljuk, kimossuk, feltétlenül kimossuk, megszárítjuk, átgőzöljük, és utána megszámoljuk, hogy hány szem széles, hány sor magas, és annak alapján már tudjuk, hogy hány szemet kell felszedjünk, hogy meglegyen az a szélesség, amit mi szeretnénk kötni. És szintén, mikor kötjük, majd ugye próbálgatjuk magunkhoz, hogy most már fogyasztok a karoltőkhöz, vagy nem fogyasztok, de az ugye csalóka lehet, ezért megszámolom, hogy innentől idáig a kötéspróbám alapján hány sor kell legyen, és annyi sort fogok kötni, és akkor kezdek el fogyasztani. Még akkor is, ha a szemem azt mondja, hogy nem, ez még rövid, még kötnöm kell, nem, higgyünk a kötéspróbának, ő a biztosabb. És látjátok, milyen szép az anyag? Nem tudom, oda vagyok érte. És már mióta gyűrögetem itt, így erősen is rágyúrok, meg már nem is egyszer, és csak így kiterítem, és kész, és ennyi. Úgyhogy nyaraláshoz lent kell kötni, és lent kell magunkkal vinni, ezt mondom én, mert becsomagolom, és amikor előveszem, akkor olyan, mintha most jött volna ki a mosásból, meg a vasalásból. És akkor hozom a felsőket. Itt van még 2 lemfelső, ezt tavalyi láttátok fotón, egy top. Na ennek alapján okultam, mert elvileg ez is csak ilyen kellett legyen, de hát én nem csináltam kötéspróbát, mert minek az nekem, már annyi mindent kötöttem, meg amúgy is tudom, hogy viselkedik a len, nem ez az első lenfelsőm, hát nem, kellett volna a kötéspróba, mert a lusta kötés amúgy is kötésben mindig rövidebb, és annyira csalóka volt, hogy nem elég az, hogy a lusta kötés miatt is rövidebbnek tűnt, nagyon rövidnek tűnt, és akkor még a len jellegzetessége, hogy kötésbe ugye rövidebbnek tűnik. Kötök még egy picit, azt még jó hosszú lett. Mondjuk így is tudom hordani, meg fel tudom úgy kombinálni, szóval sokat hordom, nem lett ettől rossz, csak hogy idén, már mikor ezt kötöttem, már tudtam, hogy nem, mert itt is sok a nem lusta kötéses, de hasonló ilyen fordított szemeket, ilyen hullámos lusta kötés van benne. Úgyhogy tudtam, hogy nem, itt már két csalóka tényezőt kell figyelembe venni, és igenis rövidre fogom kötni, mert majd mosás után úgyis megnyúlik.
Még ami a nyúlást illeti, a nyúlás csak egyszer fog megtörténni, ami ugye azáltal van, hogy kisimulnak a szemek, kisimul az anyag, felveszi az állandó hosszát is, kész. Az nem lesz, mint egy viszkóz anyagnál, hogy nyúlik, és akkor amikor hordom, akkor hosszabb, meg hosszabb, meg hosszabb, és ha nem mosom ki, akkor már lassan térdig ér. Nem, ez így megnyúlt, mosás után felvette, lehet, hogy 2 mosás után lesz meg a fix hossza, onnantól kezdve többet már nem nyúlik. És ezt is csak azért mutatom, hogy most a szekrényből vettem ki, nem válfám volt, mert azért nem mindent tartok válfán, kötöttet főleg nem, hogy nem gyűrődött össze. És a másik is, azt is csak most tettem válfára. Talán itt egyetlen egy kis gyűrődés látszik, de egyébként meg nem. És na hát is ez az esés. Na, ilyet talán még a selyem tud, és több semmi. Egyetlen egy pamut vagy semmi nem fog ilyet eredményezni. Ami a mennyiséget illeti, remélem, mert most már fejből nem emlékszem, ez a fels egy ilyen nagyon-nagyon nagy. Én SS-t hordok, de ez így bő, ilyenre is akartam, szóval ez ilyen nagyon-nagyon túlméretezett felső, azt hiszem 30 deka, de azért megmondom a pontosat. Micsoda, nem létezik. 216 grammot mutatna még egyszer. Miért gondoltam én, hogy ez 30 deka? Hát 215 gramm. Ami jó. Ami csúcs. Szuper. Valami abban voltam, hogy ez 30 deka. Szóval egy ekkora felső. Tűméret, ami még fontosan lennél. Minél vékonyabb tűvel dolgozunk, annál stabilabb lesz az anyag, és annál kevesebbet fog majd nyúlni ez a hossz. Minél lazábbra kötjük, minél vasagabb, annál többet fog változni az anyagmosás után. Ez más összetételnél is jellemző, de a lennél főleg. Ha stabil és nem merev, hanem ilyen formatartóbb, viszonylag formatartó, az esés az mindenképp meg lesz, anyagot szeretnénk, akkor minél vékonyabb tűvel kössük, illetve horgoljuk, horgolva nagyon szép a len, nagyon szépeket horgolnak belőle, aki tud. Most is így nézem, van előttem ez a kamera, amelyik kameráz, és van itt egy laptop mellettem, és teljesen más színt mutat a laptopon a képernyő, úgyhogy nem tudom, hogy mi az igazi. Ez itt nekem most teljesen színhű, az meg ott egyáltalán nem. Ilyen a len. Nem kell a lennel nagyon túl bonyolítani a dolgokat, rá kell érezni, és amikor már 1-2 darab megvan, akkor a harmadik már gyönyörű lesz, de van, akinél már az első nagyon szép. Attól se kell megijedni, hogy az merev, mert nem lesz az. Ez mondjuk tavalyi, és most idén már nagyon-nagyon szeretem ezt az anyagot, ez a hullámzás, ez fantasztikus. Nagyon kellemes hordani, és ami még nagyon csúcs szuper a lenbe, hogy ugye nyáron nem mindenki tud kötni. Én évekig nem tudtam kötni, és nekem ez ilyen kényszenvedés volt, hogy annyira szeretek kötni, meg annyira szeretem a nyarat, szeretem, amikor meleg van, mehettünk strandra, meg ilyenek, de nem tudok kötni, mert egyszerűen izzad a kezem, meg nem, viszont a lent meg igen, nem izzad a kezem, kimondottan jól esik ez az ilyen szárazabb tapintás, úgy olyan keményebben kell vele valahogy dolgozni, én úgy érzem, nekem erősebben kell megfogni a tűt, lehet, hogy azért, mert ugye próbálok vékonyabb tűvel kötni, és kifejezetten jól esik. De nem szabály ez a vékonyabb tű. A vékonyabb tű csak arra van, hogy a stabilabb anyagot szeretnénk. Ugyanúgy megköthetjük ezt a vékony lent egy 5-ös tűvel, és akkor kapunk egy ilyen hálós, lezser, divatos felsőt. Ez az ötlet egyébként ma jutott eszembe, így a Pinteresten nézegettem fotókat, és akkor ott volt ilyen egyszerű, sima kötéses, enyhén bő púcsi, semmi extra, csak ilyen hálós, és gondoltam, de jól néz neki ez lemből, jó vastag tűvel, pikpak meg lenne. Na most visszanézem, mert voltak itt hozzászólások. Szia, ami rajtad van felső, mennyi fonalból van? Azt a mindenit, hogy én ezt nem értem. De szerintem írtam 10-valahány deka. Lemérem ezt a kéket, mert szerintem nagyjából ennyi, kicsivel kevesebb.
Ez a kék 130 g, hát ez a barna kb. Ugyanannyi. 275-ös tűvel kötöttem. Igyekeztem szorosan kötni, nem akartam nagyon átlátszósat. Egyébként nem annyira, mint itt a kamerában. Kamerában egy nagyon átlátszósnak látom, de élőben hát áttetsző, de nem annyira. Max 15 deka, biztos, hogy nem több. Jaj, valaki írt, Katalin Juhász. Itt érvényes a lenre jellemző tulajdonság, hogy használatkor nyúlik, mosás után visszaugrik az eredeti méretre. Nem. Mosás után nem, és ezt, amit az előbb mondtam, hogy nem használatkor nyúlik. Első mosás után felveszi ezt a megnyújtott formáját, és kész. Ez már nem fog visszaugrani. Nem lesz rövidebb. Ez se lett rövidebb, ezt már egy éve hordom. Ezt sokat hordtam, mert ezt tavaly nyaralásra is vittem, meg valahogy úgy nagyon szerettem. Idén kevesebbet hordtam, mert van egy új, de egyébként ezt sokat hordtam, sokat mostam. Nem ugrik vissza az eredeti méretére, mert az anyag nem megnyúlt, hanem csak kisimult, és ezáltal lett hosszabb. Maga a len nem fog, maga a fonal nem nyúlt meg. Ezt bármennyire szeretném, nem tudnám megnyújtani. És a szárazon se vizesen. Szóval ez nem nyúlik meg. Maga a szem. Nem nyúlik meg az anyag, csak kisimul, és ezáltal magasabb lesz ez a távolság nőtt. Összeraktam, ugye? Értitek, gondolom, miről beszélek. Itt a szem, mosás után ekkora lett, mosás előtt, míg a tűn volt, ugye nem volt még kisimulva, ennyi volt a távolság. És hordásba se fog nyúlni, nem, stabil lesz, onnantól kezdve, hogy ki van mosva, át van gőzölve, látjuk a méretét, és akkor ez már ilyen marad. És még valami érdekesség, hogy annyira erős anyag, így egyébként ne próbáljuk meg eltépni, mert megsérülhetünk, nem is bírnánk elszakítani, nagyon erős, és a ruházat is belőle évekig lesz ugyanilyen szép, fényes, egyre szebb, egyre puhább, egyre szebb lesz az esése ennek ez a len, ez a nehéz esés, egyébként meg nem nehéz, csak ilyen az esése. És a maga az anyag meg annyira stabil, annyira erős, hogy nem fog tönkre menni. Szerintem nem lehet rongyosra hordani a lent. Szia, Klári! Niki írja, rendelsz esetleg még idén lent, vagy csak nyáron vannak? Nem rendelek idén lent, már valószínűleg, mert nincs. Jövő héten várok új fonalat, ott nem jön len. Jön valami lenkeverék, lensejem, vagy valami ilyesmi, de nem ez a típus, teljesen más. Ilyen 100%-os len, hát nem lesz. Egyrészt most már várjuk, ugye, van itt egy hatalmas szállítmány, alpaka, ilyen összes fonalam, annak is várom a papírjait, és akkor kibontjuk. Úgyhogy idén már nem lesz len, meg nem is nagyon szokott lenni. Abban az esetben rendelek lent, ha raktáron látok valami nagyon-nagyon különlegeset, és nagyon jó árba lesz. De így nem. Meg nem is volt már. Most is úgy volt len, hogy ugye volt a tavasszal valamennyi, akkor jeleztem nektek, hogy nincs len, és lehet, hogy nem is lesz, mert tényleg nem volt egyáltalán sehol. És akkor megjelent az egyik raktárba egy szép, mert elég szép palettát tudtam hozni, nem is tudom mennyi szín volt, 9 vagy 10 valahány. És hát az elfogyott, és akkor van most még a sárga, a lila és a barna. Úgyhogy nem hiszem. Inkább azt mondom, hogy nem lesz már idén len, ha csak valami csoda folytán nem jönne be olyasmi, amit mindenképp meg kell venni, és nem szabad ott hagyni. De egyébként nem. Nem olyan egyszerű lent hozni. Ott is elviszik raktáron pillanat alatt, ha megjelenik a len. Olyan is van, hogy behozzák a gyárból a raktárba, amit éjszaka jön egy szállítmány, és akkor ott van a len, és ott van az emberem, akivel együtt dolgozok, és akkor jelzi nekem, hogy este 11-kor Klári van fonal, és akkor este 11-kor gyorsan nézem, hogy mi is van, akkor ezt nekem biztos tett félre, mert nekem ez kell, szóval reggelig már nem lesz. Most nincs. Vagy vannak még helyek, kicsit... Ugye most ezt tudjuk,
hogy ez a len van, ezt ismerjük, ez ennyibe kerül, és van másik len, ami lehet, hogy sokkal drágább, és nem is tudom, hogy milyen, most lehet, hogy ugyanilyen, és valahogy úgy, hát most többért vegyük ugyanazt, így nem nagyon akarjuk, egyelőre most nincs. Ugye sose tudom előre, hogy mi lesz. Ágnes Rácz nagy kérdezi, szia, ha lenről kötsz len felsőt, akkor a nyakkivágást hogyan kötöd le, hogy szépen kifeküdjön, ne álljon el? És a másik Imréné Boré, szia, Irén, ha jól emlékszem. Szép a színe annak a pucsinak, amit most viselsz. Köszönöm szépen. A nyaka ne álljon el. Igazából nem állt el nekem a nyaka. Ennél egyáltalán nem, de itt csak le van láncolva. Igen, itt csak le van láncolva, és emlékszem, hogy még gondoltam, hogy majd valamivel körbe kötöm, de olyan szép lett a leláncolás, meg olyan szabályos, hogy nincs ilyen csomózás sehol, hogy nem is csináltam vele semmit. Ennél már nem emlékszem, hogy mi volt. Nem áll el a nyaka. Ennél állt el egy picit így a nyaka. Igaz, hogy lusta kötéssel kötöttem körbe, amit nagyon nem szeretek, de ide másat nem tudtam kitalálni, hogy szép legyen, mert ugye a fordított szemek dominálnak mindenhol, úgyhogy itt is valami olyasmi kellett volna. Az elején egyébként elállt, míg nem volt rákötve. Hogyha eláll, akkor azt tudom csinálni, és azt tudom ajánlani, hogy hát mindenképp egyénileg kell minden esetben próbálni, hogy mi lenne a megoldás. Én itt első körben úgy gondoltam, hogy körbe horgolom, csak egy ilyen vékony kis, nem is tudom minek nevezik a horgolásban, láncszemsornak. Nem akartam ide valami masszív nyakat, mert csak egy top, de nem tudtam szépen megcsinálni, vagy nem sikerült olyan, vagy elállt, vagy túl szorosra húztam, nem tudtam eltalálni, úgyhogy visszabontottam, szerintem kétszer vagy háromszor is nekifutottam. Utána gondoltam, hogy jó, akkor megcsinálom egy sima egyfordítottra, mert azt meg tudom szépen csinálni, hogy így körbe megemelem a szemeket, és akkor jó szorosan fogom az utolsó sort kötni, hogy ha minél szorosabbra kötjük ugye a belső ívet, annál így beljebb áll az anyag, és akkor nem kifele áll, hanem így szépen lelapul, így kifekszik. De valahogy az nekem ide nem stimmelt, és így gondoltam, jó, akkor teszek egy lustakötéses próbát, és hogyha illik, meg passzol, akkor meghagyom, ha nem, akkor meg majd kitalálok vele valamit, de így beleillett, és így ezzel meg is oldódott az, hogy még nem volt körbekötve, addig így kiállt itt. De egyébként csak ennél az egy felsőnél volt olyan, hogy itt kiállt. És azt gondolom, hogy ne álljon így ki, ne feküdjön ki, itt egy picit szorosabban kell dolgoznunk. Itt. Azzal tudjuk ugye korrigálni azt, hogy az ott ne lógjon le. Ha kell, akkor itt vékonyabb tűvel kötünk. Hogyha körbe kötöm még valamivel, akkor szinte az összes nyakkivágást, ugye, hogyha utólag kötöm meg ezt magát a gallért, ezt egy passzé gallért, vagy minek nevezzük, nyakkört, akkor ugye itt körbe felszedem a szemeket, tegyük fel 3-as tűvel, kötök egy sort, akkor váltok 2-es tűre, vagy 2 feles tűre, kötök egy-két sort, és az utolsó 2 sort 2-es tűvel fogom, így lefele megyek egyre vékonyabb tűvel, az utolsó sort meg 2-es tűvel kötöm le, és azzal láncolom is le, vagy fejezem be tűvel, attól függ. Szóval, hogyha így kiáll, hát minden esetben külön ki kell próbálni módszereket. Nekem a 3 felsőből ez az egy volt az, ami így kiállt, és így meg is döbbentem. Mi van? Eddig nem volt ilyen a lenfelsőknél, szerintem egyiknél se, és szorosabban kellett volna valószínűleg leláncolnom, vagy lehet, hogy nem ilyen kerek kivágással, vagy kicsit ilyen laposabb kivágással, nem tudom. Mindig ki kell próbálni több lehetőséget, ami megoldja, mert nincs egy olyan fix szabály, hogy ezt így csináld, és akkor biztos, hogy jó lesz. Itt van 2 felső, az egyiken semmit nem kellett csinálni, teljesen szépre sikerült a leláncolás, és nem is semmi és sehol nem hajlik. A másikon, én úgy emlékszem, hogy ezzel a zölddel azért megdolgoztam, mert én ezt itt azt hiszem 2-es tűvel
kötöttem körbe. Igen, le volt láncolva, a fonák oldalon látszik is, hogy le volt láncolva. Azt hiszem, hogy én ezzel jól megdolgoztam, hogy vékony tűvel jó szorosan húzzam össze a nyakát, hogy ne legyen. Csak arra emlékszem, hogy nagyon büszke voltam a végén magamra, hogy hú, meg tudtam csinálni szépen. De igen, ezzel meg kellett dolgozzak. Ezzel meg ugye ez volt az, ami elállt, itt a lustakötéses megoldás lett. Hát ki kell próbálni, hogy az adott mintához mi az, ami passzolna mintába, és mi az, amit meg tudunk csinálni. Szépen. Lehet, hogy többfélét ki kell majd próbálni, de egy olyat nem tudok mondani, hogy biztos, hogy így kell csinálni, és akkor az jó lesz. Imola fekete, nagyon jó kötésbarlangot, igen. Ma veszem át a fonalat, amit rendelem, és nagyon izgulok. Hát örülök, és remélem, hogy tetszeni fog. Jó, mi van még itt? Köszönöm szépen a választ, jó ötleteket adtál. Nagyon szívesen örülök, hogyha tudtál ebből valamilyen ötletet meríteni, mert tényleg csak azt tudom olyan, ki kell próbálni, hogy így, vagy úgy, vagy amúgy. Aki tud szépen horgolni, és bele tud horgolni a kötődbe olyan eldolgozást, ami belepasszol, összhangban van a mintával, meg az egész ruha stílusával, akkor az nagyon ügyes, mert tényleg horgolva szerintem meg lehet oldani ilyen dolgokat, ilyen problémákat, csak nem mindig passzol az a horgolt minta, vagy eldolgozás az adott stílushoz. De meg lehet azt is, persze. A testrészt annál, amit most tettél el, a hányas tűvel kötötted? Zsuhe. Szia, Zsuzsa. Nem tudom, melyikre gondolsz. Ezek közül mind a három felsőt szerintem most nem emlékszem pontosan, de nekem a 275-ös tű a legkisebb a készletemben. Ettől kisebb csak a 2-es, amivel csak zoknit kötök. Nagyon ritkán. Úgyhogy én azt mondom, ezt 275-össel kötöttem, és szerintem ezt a kettőt is 275-össel kötöttem. Mert a lennél én úgy szeretem, hogy ne legyen nagyon lyukacsos, de mondom, meg lehet kötni sokkal vastagabb tűvel is, hogyha olyat kívánunk. Feltétlenül kössünk egy kötéspróbát. A kötéspróbán vegyük azt a tűt, amit jónak gondolunk. Úgy ránézésre. Én úgy gondolom, hogy ez a tű, tök mindegy, hogy nem is tudom mekkora, mi a száma, de úgy gondolom, hogy az nekem jó lesz. És kötök vele, mit tudom én, ennyit, ezt a részét. És úgy ránézésre eldöntöm, hogy talán lehet neki kicsit szorosabbra kötni, akkor veszek egy vékonyabb tűt, és kötök még ennyit a vékonyabbal. Vagy fordítva, jaj, ez úgy tűnik, hogy nagyon szoros, akkor veszek egy vastagabb tűt, és kötök ennyit, mint olyan vastagabb tűvel. A két rész közébe lehet szúrni egy lyukacsos sort, vagy egy fordított sort, bármit, hogy így lássuk, hogy hol volt a tűváltás, és amikor kimossuk, megszárítjuk, átgőzöljük, most ha lenről beszélünk, akkor gőzöljük, és akkor megnézzük, hogy melyik volt szebb. A vastagabb tű, vagy a vékonyabb tű. Vagy a vékonyabb tű, vagy a még vékonyabb tű. És azzal a tűvel kötjük majd meg a kész ruhadarabot. Mert úgy vannak ugye tűajánlások. Emlékszem, még nagyon régen, mikor még nem volt fonalboltom, jaj, ünnep volt, ha eljutottam fonalboltba, a városunkban nem is volt fonalbolt, másik városba kellett menni, utazni. És akkor rá volt írva a címkére, hogy mit az ajánlott tűméret 4-5. Hát egyrészt nem is volt megszámozva a tűm, mert volt egy darab tű, amit örököltem még anyukámtól, fogalmam se volt hányas, azzal kötöttem mindent az égvilágon, vékonyat is, vastagat is, úgyhogy azáltal tudtam szabályozni a vastagságot, hogy így vagy lazábban, vagy szorosabban kötöttem az adott tűn. Illetve már később volt számos tűm, vagy ha nem is volt számos, de így nagyjából tudtam, hogy mekkora. És akkor már voltak magazinok, és a magazinban mindig oda volt írva, hogy 4-es, 5-ös tű az ajánlott. Hát ha 5-öst ajánlottak, nekem tuti elég volt a 3-as. Úgyhogy én mindig ezek a tűajánlásokkal, én is odaírom, mert mindig kérdés, és ezért így nagyjából odaírom, hogy mi lesz nagyjából a jó, de az mindig egyénileg kell kipróbálni. Nem kötünk egyformát. Valaki 3-as tűvel olyat köt, mint a másik
5-ös tűvel. Azaz ő 3-assal annyira lazán köt, mint a másik ember 5-ös tűvel, aki meg szorosan köt, és egyforma lesz a két anyag, pedig ez 5-össel készült, ez meg 3-assal. Úgyhogy nekem ez 275-ös. De valaki annyira szorosan köt, hogy az ő 275-öse olyan lesz, mint nálam például egy 2-es lenne. Én ilyen nem kötök se szorosan, se lazán, de szerintem inkább a lazába hajlamos a kezem elmenni, mint a szorosba. Kötéspróba kötelező. Az első részét, felét kössük azzal, amivel gondoljuk, vagy amit ajánl az eladó, akár én, akár más, akár a címke. A másik részét meg úgy, ahogy mi érezzük már a néhány sor után. Mert néhány sor után az ember azért már érzi, hogy ezt lehet, hogy jobban kéne, lehet, hogy... Mert ugye a len így változik. Hosszába megnyúlik, de vastagabb nem lesz maga az anyag. Például a gyapjú, ezt tegnap direkt kimostam 2-szer is. Van ez a fonal, megmondom, hogy melyik. Ez a New Zealand gyapjú, Virgin gyapjú. Ez például kötéspróba nélkül hozzá se lehetne kezdeni semmihez. Így néz ki mosás előtt a fonal. És amikor kimosom és megszárad, így megduzzad. Itt van, itt van. Ennyivel vastagabb lesz. Itt megmutatom, egymás mellé teszem. 2-szer vastagabb lett. Nem lett hosszabb, nem lett rövidebb, nem lett szélesebb, megduzzad, megtelt az anyag. A szemek közötti lyukak, amik így, most így tudom, mire gondolom, tudjátok, mire gondolok, kitöltötte a gyapjú, így megtelt a fonal levegővel, kibontakozott a gyapjú, így puff, felfújódott. Szóval mindig kell a kötéspróba. Itt meg eleve, mikor kötöm, akkor olyan lazának tűnik, úgy gondolom, jaj, szorosabbra kéne kötni, de ha szorosabbra kötöm, akkor ez a gyapjú, ami így felfújódik, így puff, kiszöszösödik, akkor nincs hova kiszöszösödjön, és ezáltal egy ilyen nemezelt, merevebb anyagot kapok, mint hogyha hagyok neki helyet, hogy oda az a gyapjú meg tudjon telni. Szóval a kötéspróba mindig kell. És hogyha már itt mutogatom, akkor ez a New Zealand, úgy van fent a webshopban, 100% merino gyapjú, nem az extra finom, mármint szúrni nem szúr, de nem az a sejmes, inkább ilyen szárazabb tapintású. Az előbb elment nálam valami. Remélem most visszajöttem. Na, itt vagyok. Jelezzen valaki, hogy itt vagyok. Na szóval. Nagyon szép. Nagyon szép ez a szürke. Akár így együtt, de akár külön is. Ilyen grafit. Grafit. Férjeknek, fiaknak nagyon ajánlom ezt a színt. Nagyon szép férfi szín. De ez a barnája is szép. Mellényekhez például meleg. Nem túl vastag, ez itt 2 szálas kötéspróba, 4-es tűvel, vagy 4,5-essel, de 1 szálból is lehet kötni, ugyanúgy meleg lesz az anyag, csak vékonyabb. Itt vagy én látlak, Szofi, köszönöm, az előbb eltűntem, itt valamit kiírt nekem, hogy elment. Na, azt hiszem a lenről mindent elmondtam. Elmondtam, hogy mossuk hideg vízbe, és mosás után gőzöljük. Mindig gőzöljük át, utána lesz csak szép az anyag. Akkor kapja meg ezt a fényt, fényességet, esését. Ugye szeretjük, mert nem gyűrődik, akkor nagyon kevésbé. Hát nem gyűrődik. Jó. Jó. Van itt még egy púcsi, amit még nem mutattam, de még nem is hordtam. Kötöttem magamnak egy ilyen pulcsit, ami elmenne akár férfi pulóvernek is. És látjátok ezt a kis hullámzást benne? És ez azért van, mert
kombináltam különböző fonalakat, és tettem hozzá egy vékony lenszálat. Ebben van vékony szárú merino gyapjú, van benne pamut, igen, pamut, merino és egy szál len. Össze lehet keverni más fonallal. Nagyon jó lett az anyag, nagyon tetszik nekem, egy picit így van egy ilyen icipici hűsítő érzés is tőle, holott közben nem is hidegbe is fel lehet venni, mert az a kis merino azért melegít is, de az esését is szeretem, mert csak egy szál len van, kettő pamut, meg azt hiszem 2 vékony merino, és csak az 5. szál a len, és mégis megvan ez a lenes esése az anyagnak. Csak még át kéne csinálni az ujját. Féltem, hogy rövid lesz. Mert nem lett rövid. Na, és mivel olyan macerás volt, hogy én itt próbáltam így a vonalakba beépíteni az ujját, bevarni, ami nem is sikerült olyan szépen. Most ezt amilyen nehéz volt ide bevarni, olyan nehéz lesz innen kibontani, anélkül, hogy ezt az oldal, vagy a vállvarrásokat elrontsam, mert ehhez tuti nem nyúlok, mert egyrészt szépen megcsináltam, most dicsekedek, hogy milyen ügyes vagyok, de nagyon büszke voltam magamra, hogy összehoztam a vonalakat tökéletesen. És ami brutál nehéz volt, ezt a nyakkört megcsinálni ebből a fonal kombinációból vékony tűvel, úgy, hogy az jó is legyen. Szóval ezt a részét egyáltalán nem tudom érinteni. És itt az ujját kéne valahogy rövidíteni, vagy úgy, hogy levágok a végéből, vagy úgy, hogy kibontom innen. De hajlok arra, hogy kibontom innen, mert ez a vonal itt nem elég szép. Úgyhogy ez el van téve, majd várja, hogy mikor lesz hozzá időm meg kedvem. És csak azért mutatom nektek, hogyha van például otthon len, mert maradt, és már valamire nem elég, vagy épp úgy vagytok vele, hogy hát mégsem akarok én nyári toppot kötni, de kár lenne a fonalat ott tartogatni, hozzá lehet fogni egy pamuthoz, vagy egy merinohoz simán, és összekötni. És akkor ad neki egy ilyen szép esést. Ezt csak azért mondom, hogy lehet kombinálni más fonallal. Ilyen fonal kombinációkat is készítenél, én nem tudnék magamtól ilyet kitalálni. Készítenék, lehet, hogy készítek is párat, és akkor lehet majd választani. Egyrészt, hát igaz, hogy ki lehet találni egyedül is, csak ugye kell akkor hozzá több fonal, hogy összehozzuk a színeket is, meg az anyagot, mert ugye nem mindent érdemes kombinálni a másikkal, de igen, csinálok. Már volt, a tavaly is csináltam ilyen merino pamut kombinációkat, és akkor majd lehet, hogy csinálok ilyen gyapjú len, mi van ott, pamut kombinációt. Ez egyébként egy ilyen tesztpulcsi volt, kíváncsi voltam, hogy tényleg olyan jó lesz, mint ahogy én így fejbe elképzeltem, meg ugye láttam már egy hasonló dolgokat, és tényleg nagyon jó lett, nagyon szeretem az anyagot így, ahogy van. Annyi a baj, hogy nem lett szép az ujja, túl hosszúra kötöttem, meg nem is lett szép, úgyhogy kell rá egy nap, hogy megcsinálom, de csinálok ilyet, igen. Csinálok valami hasonlót. Ugyanezt a szint nem, de hasonlót, igen. Illetve terve van még, azt is most várom, hogy megkössem az elsőt, és hogyha jó lesz, akkor lesznek még olyan kombinációk, ezt Facebook meg Insta Storyba mutattam ezt a kötéspróbát, hogy szavaztatok is. Kötöttem egy ilyen kötéspróbát, és utána kitaláltam, hogy a zöld helyett inkább ilyen mustárt tennék bele, és az nyert. Ilyen kombinációkat is csinálnék, nem kéket, hanem ilyen jellegű kombinációkat. Mindjárt megmutatom, hogy néz ki most folyamatban ez amit csinálok. És hogyha szép lesz mosás után is, úgy, ahogy én elképzeltem, és lesz rá igény, akkor lehet ezt majd kapni ilyen. Most az a terv, hogy majd csinálok ilyen fonal kombinációkat, és hozzá egy ilyen közös kötést, ahol majd így
elmondom, hogy mit, hogy csináltam, meg hogy kéne azt csinálni, hogy nektek is olyan legyen. Ez most egy piszkozat, ami nincs kimosva még, ugye, csak az egyik oldala. Így néz ki. Nyilván hozba fog nyúlni, mert van benne 5 féle fonal van benne. Ez egy 100%-os len, ez egy 100%-os pamut, ez egy len-pamut keverék, ez pedig a Julia meg a Digital fonal keveréke, ami színben nagyon jól kombinál egymással. A Julia sárga, ami igazából ilyen zöld, mustár, és a Digital zöld. És így a kettőből csináltam egy ilyen fantázia fonalat. Ha valaki ilyet szeretne, össze tudom gombolítani, de külön is majd egyedül is, és már mint külön is megvásárolható, és akkor majd egyénileg gombolítjátok, ahogy tetszik. Így érdekesebb lett a struktúrája, hogy nem sima, hanem egy picit ilyen kis szőrös. És ilyen csíkokat, így tettem bele a csíkokat. Igazából tök izgalmas ez a felső, nem csak a színek miatt, hanem így a struktúrája miatt is. Nagyon élvezetes kötni. Nem is kell vele nagyon sokat foglalkozni, amihez van kedvem, azt kötök. Rizs minta, patent minta, lusta kötés. Ezt a... mi van itt? Itt csak sima. Itt ilyen kis bigyuszok vannak, ezt hát menet közben találtam ki, biztos van róla valahol minta, tuti nem én találtam fel, csak magamnak én találtam fel, mert én menet közben kitaláltam, mi lenne, ha ilyet csinálnék, de biztos van valami hasonló valahol mintakönyvekben is. Így látjátok, ilyen mintákat váltogatok. Itt egy ejtett szemes sor. Itt is ez a bigyuszos. Ilyen körbe tekertem 2 szemet. És ezáltal olyan izgalmas kötni, hogy épp mihez van kedvem, akkor olyan 2 sort köt, 4 sort kötök. Legyen 4 sor lusta, legyen 4 sor sima, legyen 4 sor rizs. Ez a háta. Az elejébe ugye meg már nem kell fantáziálni, hanem csak így utánozom a háta után. Ahogy ott kötöttem, úgy kötöm itt is. Megkötöm most az elejét. A háta már kész. Összevarrom a vállát, kimosom. Megnézem, milyen lett az anyag. Elvileg jó kell legyen, mert a kötéspróbán is minden jó lett. Attól függetlenül, hogy ez a fonal mondjuk 500 méter per 100 g volt, ez valami más. Ez megint más, ez csak 300, itt van a vékonyabb és vastagabb fonal is. Ettől függetlenül a kimosott kötéspróbán látom azt, hogy tökéletes lett, nem lett összehúzva vagy kinyúlva sehol, a struktúrák váltokoznak, mert azt akartam, hogy ilyen különböző legyen a felülete, valahol szöszösebb, valahol laposabb, valahol átlátszósabb. Annyi, hogy azóta hát 2 fonalat váltottam belőle, ezt a zöldet kivettem, ez egy selyem, úgyhogy ezt eltettem más projekthez, és ezt a szürkét váltottam le, ez itt lenne, ez a szürke, én meg pamutot tettem bele, úgyhogy nem gondolom, hogy hű, de nagyon meg fog változni, kb. Ilyen lesz az anyag, majd meglátjuk mosás után milyen, és hogyha jó lesz, akkor csinálunk egy közös kötést, és aki szeretne, majd csinálok ilyen kombinációkat. Úgy gondolom, hogy lesz 2 féle kombináció. Lesz egy ilyen, nem is tudom, tavaszi, nyári, hát egy lightosabb, egy könnyebb, pamut, selyem, len, ilyen összetétel, és lesz egy vastagabb, mert itt tervezek magamnak majd egy vastagat is kötni, ahol mohair, buklé és más pihepuha gyapjuk lesznek összekombinálva. Kíváncsi vagyok, hogy milyenek lesznek majd, hogy miket fogunk kitalálni közösen, és én összerakom a fonalcsomagokat, ti meg megálmodjátok abból a saját pulóvereteket. Ez az elképzelésem. Szorítsunk, hogy ez jó legyen. Ha jó lesz, akkor lesz belőle közös kötés. Na, akkor még van itt egy... Ja, még a 2 top. Még akkor... Jaj. Ugye ezt a topot már mindenki ismeri, a krém top, leírást is csináltam róla, ott van a webshopban a blog,
fül alatt, a blog fent van egy ilyen pici szó, hogy blog, arra katt, kinyílik az oldal, és ott lesz az utolsó bejegyzés, ennek a topnak a leírása. Sprint fonalból kötöttem, sajnos ez a fonal már rég elfogyott, de az összes többiből is meg lehet kötni, bármelyikből. Akár gyapjúból, akár lemből, akár pamutból. És kötöttem még egyet azóta, még egyszer próbáltam fel. Ez is a sprint fonal, úgyhogy ezt csak azért mondom, hogy most gyorsan lemérem, hogy ez mennyi, mert egyetlen egy tekercs sprint fonal maradt a webshopba, és ha valaki kéri, az rendelje meg. 140 g ez a top, és maradt egy 20 dekás, kereken 20 dekás tekercs, fekete színbe, a sprint. Ez az utolsó. Ezt valaki megvásárolja, és akkor le is veszem a webshopról. Ami bőven elég, ez 15 deka, 20 dekás a tekercs, szóval, hogyha valaki nagyobb nálam, egy ilyen topra elég lesz akkor, és az a 20 dekagram. A fonal fantasztikus. Azt nem tudom, hogy lesz-e még valaha, és nagyon bízom benne, hogy van esély rá, hogy lesz, mert már több éve gyártják ezt a fonalat, csak én nem ismertem őt korábban. Úgyhogy nagyon bízom, hogy lesz valamikor még ilyen fonal. Szerintem ez az egyik legjobb pamut fonal, ami megfordult a kezembe. Az árakat nem tudom előre, most 1700 forint volt. Hogy a jövőben ez több lesz, vagy kevesebb, fogalmam sincs. Még hogyha több is lesz, akkor is fogok hozni, mert megéri. Még akkor is megéri. Nagyon jó. Annyira kellemes, annyira rugalmas, olyan, mintha gumi lenne, közben nem az. Így tudom nyújtani, és utána visszaáll eredeti formára. Ez fantasztikus. Szóval egy tekercs maradt, aki kapja, marja. Jó volna levenni a webshopból. Na, még valami jött itt, és akkor olvasom. Zsó. Egy mini len mintát most szedtem ki a mosógépből. 30 fok. 1200 centri. Semmi baja. Szupi. Elvileg semmi baja nem lesz, de centrizni én nem szoktam a kötöttet. Vagyis a minimumra teszem, azt hiszem 600 a nálam a minimum, vagy a 400, nem is tudom. Szerintem 400 az én gépem, mert mindenki a saját gépét ismerje ki. Attól függetlenül, hogy én ezt betettem a mosógépbe, és kimostam magamnál, nem biztos, hogy a te gépedben ugyanolyan szép lesz, lehet, hogy össze fog menni, vagy ki fog nyúlni, vagy szét fog szakadni. Nem tudom, mindenkinek más a gépe, mindenkinek más a víz keménysége, a víz hőfoka. Ugye télen az egyik videóban meséltem arról, hogy télen megint más, hogyha hideg vízben mosunk, vagy meleg vízben mosunk, mert valakinél télen a hideg víz az 2 fokos, vagy 3 fokos, valakinél meg 10 fokos, attól függ, honnan jönnek, hogy hol él, mennyire van hideg kint, és milyen hideg a víz a csövekben, hogyha hideg vízben mosunk. Szóval mindig a saját gépünkbe próbáljuk ki a mosást, a kötéspróbán, és ha a kötéspróbával minden oké volt, akkor mehet majd a kész ruhadarab. Én az összes felsőmet gépben mosom, először kimosom kézzel, mert kíváncsi vagyok, hogy viselkedik az anyag, meg szeretem is megnézni, úgy végig kötöttem, és nekem egyébként nem nehéz a kötöttet kézzel mosni, mert én szeretek vele dolgozni, szeretem kötni, szeretem magát a fonalat, szeretem majd a munkát, hogy végig kötöm, utána ugyanolyan óvatosan és szeretettel kimosom, valahogy nekem nem esik ez nehezemre. Nyilván nem vagyunk egyformán, nem mindenki szeret ezzel így babrálni, én magamról beszélek, hogy én ezt szeretem, szívesen kimosom kézzel, és utána már gépben mosom, hogyha úgy van, de van, amit utána is kéne, hát nem is tudom mit, most van amit, de talán semmit. 1-2 alkalommal kimosom kézzel, azt utána már nem olyan izgalmas, utána majd az újakat mosom kézzel, a régi meg mehet gép. Ettől függetlenül nekem is sikerült nem ezálnem, tönkretennem, úgyhogy a mosógépem nem tudom hány éves, már ismerem. Ezt mutattam nektek is egy videóban, valaki látta, valaki nem, a télen. Még olyan sokáig gyűjtögettem, hogy összegyűjjön több kötött pulcsi, ne csak egyet mossak, össze is gyűlt, nem tudom, 3 vagy 4 vagy 5.
és ugye este volt, fáradt voltam, és a kötött program helyett valami másot nyomtam meg, a fekete ruhákat, vagy mit, és mikor kinyitottam a mosógépet, hogy teregessek, akkor láttam, hogy minden az égvilágon összement. Nem ezelődött úgy, hogy vágni lehet tollóval az anyagot, ilyen tiszta filc lehet majd karácsonyra csinálni belőle ilyen valamilyen dekorációt, díszeket, mert minden összement. Úgy, hogy elvileg tudom, hogy kell mosni, ismerem a gépemet, csak épp figyelmetlen voltam, fáradt voltam, bekapcsoltam, azt hadd mosson. Hát igen. És már nem tudtam rajta segíteni. Úgyhogy gépbe lehet mosni, csak mindig legyünk figyelmesek, és mindig a saját gépünket tapasztaljuk ki első körbe. Katalin Juhász, a szürke pamutlány gyapjú fonalból készült pulcsi mennyire melegben vagy hűvösebb időben hordható, aki nem bírja a hőséget, tudja melegben hordani a gyapjú miatt? Igen, tudja a melegben hordani a gyapjú miatt. Közepesen meleg lett a pulcsi, úgy gondolom, hogy hát nem téli pulcsi, inkább ilyen őszi, nyári, vagy már megint, hogy télen, attól függ, hogy ki hol, meg mit vesz fel, de nem az a, hogy hű, de meleg, ilyen közepes, kellemes, inkább azt mondom. Olyan kategóriába sorolnám, mint egy bolti pamut pulóver, melegítő felső, ami nem is meleg, meg nem is hideg. Egyébként a gyapjútól nem kell félni, mert aki nem bírja a hőséget, tudja melegben hordani a gyapjú miatt. Nem minden gyapjú lesz olyan nagyon meleg. Ez a gyapjú, amit a videó elején mutattam, ez egy kártolt gyapjú, ami duzzad, ilyen sprödebb, szárazabb tapintású, ez tényleg meleg, ez fűt, konkrétan fűt. De van olyan finomabb tapintású merino, vagy akár ezt a selyem kasmír anyagot tudom mutatni, ami télen fűt, nyáron hűt. Vagy ez itt selyem és kasmír. Van benne gyapjú, kasmír gyapjú van benne, de nem lesz benne melegünk. Nem érzem azt, hogy hű, le kell vegyem, mert nem bírom. Például az angóra gyapjú, az melegít. Azt nyáron nem tudom hordani, attól függetlenül, hogy csak most 20 vagy 30% angóra van hozzáadva ehhez a merinóhoz, ez melegít nyáron, fűt, konkrétan fűt, folyamatosan. Ezt csak ősztől tavaszig tudjuk hordani, mert különben melegünk van benne. A merino gyapjút meg a kasmír gyapjút fel tudjuk venni nyáron is, még akkor is, hogyha nyáron ugye este meleg van, de és úgy érezzük, hogy elég lenne valami kis vékony akármi, simán fel lehet venni a kasmír és a merino gyapjút. Azt a merino gyapjút, ami fésült merino, sejmesebb, ez sokkal szárazabb, ez sejmesebb, teljesen más egyébként a kinézete is. Ez látszik, hogy ilyen gyapjusabb, olyan, nem is tudom, ilyen duzzadtabb, vastagabbnak tűnik, hogy ugyanaz a vastagsága. Ez is 100%-os gyapjú, csak hogy nem fűt annyira. Van egy olyan tulajdonsága a gyapjúnak is, meg a selyemnek is, hogy nem csak fűt, hanem így szabályozza a mi testhőfokunkat. Hogyha például a kasmír is ilyen jellegű, a kasmír kecskék, bocsánat, nem a kasmír kecskék, a kecskék fent vannak a hegyekben, nappal meleg van, éjszaka még nagyon lehűl a levegő, és a gyapjú, az ő szőrzetük úgy működik, hogy éjszaka tudja őket hűteni, holott nappal pedig ne főjön meg az állat ebbe a szőrébe, hanem szabályozza a hőmérsékletet, és ez a tulajdonság átjön a gyapjúval együtt, vagy a fonalba is átjut. Hogyha kasmírt veszünk fel, azt fel tudjuk venni melegebb időbe, nem lesz melegünk, csak annyit fog melegíteni, amennyi a mi testhőmérsékletünk szabályozásához szükséges. Természetes anyagról beszélünk, szóval van ilyen hőtartó tulajdonsága. Amit például egy műszáltól nem tudunk elvárni. Például legyártanak egy akrilfonalat. Meg tudják csinálni azt, hogy vastag legyen, meg tudják csinálni azt, puha legyen, legyen, tök mindegy vastag vagy vékony, de puha, úgy néz ki, mint a gyapjú, szép színekre tudják festeni egyébként, nagyon szép színre lehet festeni az akrilt, mert ugye mesterséges anyag, és be tudják festeni bármilyen színre, a gyapjút azt nem minden esetben.
például fehérre. A gyapjú nem fehér, és fehérre nem mindig tudják fehéríteni kell, és nem mindig tudják úgy kifehéríteni a gyapjút, hogy közben ne veszítse el azt a tulajdonságát, amiért szeretjük. De azt nem tudják az akrémnál elérni, hogy maga az anyag az melegítsen, vagy hűtsön, hogyha szükség van, vagy megtartsa azt a hőmérsékletet, ami a testünk és a ruhánk közt optimális lenne. Szóval nem kell félni a gyapjútól nyáron, inkább tudni kell, hogy milyen gyapjút vegyünk vékonyabb, nyáriasabb időkre. Vehetünk merinót, abból a fésültet, és vehetünk kasmírt. Nyárihoz ne vegyünk angórát, és ne vegyünk mohert, mert ez a két gyapjú tényleg nagyon melegít, illetve mohert vehetünk abban az esetben, ha ilyen nagyon pókhálósat kötünk, mondjuk ilyen átlátszósra, de tényleg csak hűvösebb estékben lesz jó benne, mert melegben azért nagyon fűt. Kötöttem magamnak, és tényleg fűt, nehéz felvenni. Mondjuk meleg is van, de este meg kimondottan kellemes, és nem irritálja a bőrt, mert nem szúrós, nem érzem azt, hogy hú, le akarom venni, hogy ez így nekem nem jó. Jó. De ha arról van szó, akkor a merinótól nem kell félni, és a kasmírtól sem kell félni. Attól függetlenül, hogy gyapjú, simán lehet nyári. Na, én kérem, Bozsóné Germán Ágnes, de mit? Ágikám, kéred, mit is kérsz? A sprint fonalat? Gondolom a sprint fonalat. Hát, hogyha most valaki meg nem rendelte a webshopba, én akkor azt le is zárom most, akkor félre is teszem neked. De ha valaki közben megrendelte, akkor már sajnos. Jó, a sprint azt hiszem akkor még megvan. Pillanat, csak leveszem akkor ezt a sprintet, nehogy... Mert mikor már egy darab marad, akkor ha valaki megrendeli, nem fogom tudni. Jó, elvileg akkor nincs már webshop-a. Emília Mészáros, Klára, most el fogok olvadni. Olyan jó előadást tartasz, mint a Fonal doktor. Élvezette hallgatom. Hát köszönöm szépen. Nagyon jól esik ezt így elolvasni, de mindjárt el is olvadok tényleg. Ágikám, félretettem, levettem, a webshopban nincs, akkor aukció vége, a sprint fonal elfogyott. Sajnos. Ez most elfogyott. Na, van egy jó hírem, elvileg jövő héten kapok fonalat. Van még jobb hírem azoknak, akik már ismerik a fonalakat, és szeretik a mohert, és a moherből szeretik az aurórát. Lesz aurora. Azt hiszem 4 szín. Hát nem sok, ebből nem szokott sok lenni. De lesz aurora fonal, és hogyha megjön, akkor figyeljétek majd az oldalt, ki fogom írni, hogy megjöttek az új fonalak. Szerintem lesz egy bontás. Legyen? Mert ha... Tudjátok, még a bontás az olyan jó, én szeretem veletek így kibontani, mert nem csak magamba örülök neki, hogy megfogom, hogy hú, de szép ez a fonal, hanem így el is mondhatom nektek, hogy milyen szép. Viszont vásárlói szemszögből szerintem borzasztóan nehéz lehet az, hogy most itt kibontottan megnéztük, és várni kell, hogy mikor lehet azt majd megrendelni. Vagy nem? Én már olyankor, mikor a fonal, amit én megrendeltem, most már tudom, hogy átvették, és valamikor jövő héten meg fogom kapni. Én már ilyenkor tűkön ülök, mert alig bírom, hogy kivárni, hogy én megkapjam a fonalat. Nem is fogok belőle magamnak kötni, van, úgyhogy elfogy hamarabb, mint egyáltalán érkeznék. De hogy végre megkapom, meg megnézhetem, meg megtapogathatom, meg milyenek. Én már ilyenkor alig bírom kivárni, hogy elhozzák. Azt se bánom, ha éjszaka hívnak, hogy jönnek.
csak jöjjenek. Úgyhogy így vásárlói szemszögből, hogyha bontás van, akkor utána ugye várni kell, hogy mikor lesz elérhető a webshopon, mert még csak azután tudom elkezdeni a fotózást, és csak azután tudom elkezdeni legalább 2-3 mondatban megcsinálni a leírást, holott annyi mindent szeretnék a fonalról mondani, csak ugye sietek, hogy minél hamarabb elérhető legyen a webshopban, mert tudom, hogy várják, ezért rövidre veszem a leírásokat, csak a lényeget mondjam el, illetve még csak azután tudnék kötéspróbát csinálni, hogy legyen olyan tapasztalatom róla, ami egyébként még nincs. Szóval ez mind idő, és akkor megvan a bontás, és akkor még napokat kell várni, mire elérhető lesz. Hát ezt így vásárlói szemszögből biztos nehéz lehet. Közben itt olvasom. Len vagy selyem nem jön? Jön valami len selyem keverék, Aurora, és meg nem mondom, hogy még mi. Valami merino is jön, sima merino, len selyem keverék, ha jól emlékszem. Hát valami selyem van, színtiszta len és színtiszta selyem nem jön, kevert szálas len és kevert szálas selyem jön. Ja, és jön valami cashful, a cashful, az itt mutattam az előbb egyébként. Ez az a merino, ami kasmír akar lenni. Tényleg ez az egyetlen merino az égvilágon. Próbálták, több gyártó próbálta ezt a technológiát ellesni, de nem sikerült. Ami tapintásra és viselkedésre olyan, mint a kasmír holott merino gyapjú, és az a neve a webshopban, hogy Cashful Merino Extra Fine. Most is van a webshopban, de eléggé készlethiányos, szóval még van, de már nem sok, és ebből a fonalból jön egyetlen egy szín, majd meglátjuk, hogy milyen. A bontás nagyon izgalmas, utána lehet tervezgetni, igen, azt én is nagyon szeretem, amikor megjönnek az új fonalak, végtapogatni mindent, és akkor jönnek a rendelések, ti rendeltek, mert ugye nektek is van egy elképzelésetek, hogy mi lesz abból, meg milyen lesz vajon, és én megcsinálom ezeket a gombolyagokat, és közben én is elképzelem, na vajon ő mit fog belőle kötni, vagy horgani, vagy valami. Szerintem mindenki nagyon ér látni és hallgatni. Hát köszönöm szépen, nekem is nagyon jól esik, hogy nem csak itt magammal beszélek a képernyőn, hanem van egy ilyen visszajelzés is, egy kommunikáció köztünk. Pont azért is kérdeztem, hogy ki az, aki tud élőben jönni. Nyilván tudom, hogy rossz az időzítés, ilyenkor legtöbben dolgoznak, vagy épp hazafele tartanak. Tudom, csak sajnos én meg nem tudom később megoldani, mert nálam is vakáció van, gyerekek vannak, szóval este már elég bonyolult lenne. Ilyenkor még napközben meg tudom oldani azt, hogy ne zavarjanak, és végig élőzek. De hogyha ugye nincs senki itt élőben, nem látom, hogy valakit visszaszólna hozzám egyáltalán, vagy megkérdezne bármit is, akkor így tükörrel beszélgetni nem buli nekem se. Úgy nem érdekes, meg úgy, akkor nem érzem azt, hogy mondanom kell bármit is, szóval magammal elbeszélgetni nem, de így itt vagytok, és így látom ezt a visszajelzést, hogy így kérdeztek, válaszolok, így már van egy párbeszéd köztünk, teljesen más a hangulat, meg így jól esik. Köszönöm szépen. És most látom, hogy az én egy órás beszélgetésem, már 1,5 óra majdnem, úgyhogy szerintem be is fejezzük most. Gondoltam, hogy végigmegyünk a polcokon, de már szerintem nem lesz idő. Bocsánat, jaj, majd megnyomtam. Mit akartam megnyomni? Ja. Na, akkor még gyorsan végigfutunk a polcokon, elmondom, hogy miket láttok, és hát valaki valamihez kedvet kap. Ja, és még a Lulu pulcsit meg sem mutattam, na, muszáj lesz még egy videót csinálni. Ezek itt mind pamutfonalak. A Giulia sárgája most nagyon szépen átjött, ez terrakotta, ennyi maradt összesen, azt hiszem 10 deka. Ez, meg ez, meg ez a 3. Ez a Cotone 5x51, és a pirosak, ez a piros, a bordó, így lesz színhű, így.
Hopp. Meg az a piros, ez a Cotone 5x34. Nagyon finom, puha pamutfona. Terrakotta, zöld, ilyen fáradt, sötét lila, világos barna. Ez az egyik a terrakotta, a másik meg rózsdavörös, azt hiszem. Webshopban színhű egyébként ez a színpaletta, meg rózsaszín. Ez a Missoni stock Doble 4x15, és ez Missoni kollekcióból maradt fonal, nagyon jó kis fonal, kellemes tapintású. Mi ennek a neve? Isabella vastag mohairfonal. Vannak még színek. Próbálok. Nem adja át teljesen a színeket. Sárgából van 2, az most teljesen színhű, meg a narancs, meg ez lila egyébként. Itt a kamera látjátok, most nem adja át. Ez a casual, van egy pici narancssárga, egy kis szürke, a vihar, meg az a kék, meg ez a kék, ez is casual. Itt vannak még a lenek, lila, meg a sárga, meg a barna. Na, nem tudom megint biztosra mondani, de nálam most a kamera teljesen színhűn adja át a lenfonalakat. Hol vagy? Frescolino. Egy szállal kötöttem a barna felsőmet, ami rajtam van ma, ebből a fonalból. És mi van itt még szép? Ebből a fonalból Kuntomán Viktória kötött egy felsőt, és szerintem ez az Olesja mohair színátmenetes, és szerintem lesz róla mintaleírása, és lesz majd tesztkötés is, és akkor majd figyeljétek az oldalt, mert vannak színek. Az a szín, ez a szín, ez a szín, ez. Nagyon sok szín van belőle, és lesz majd belőle tesztkötés is. Ilyen, ez mind az Olesja mohair. Vastag mohair, nem szúr, nagyon jó, nagyon puha, nagyon dús. Ez az egyik nagyon kedvenc fonalam, ez az Angorett. Lilából mondjuk van 2, van ez a, így most nem fog látszódni, meg van az a lila. Fehér van belőle, bézs, ilyen krém, májva. Hát most lehet, hogy a fények is úgy esnek. Akkor itt van még a Loro Piana Secret Shine. Ez 4-es vagy 5-ös tűvel van kötve, nagyon tömör lett így az anyag. Mondjuk ez a gyapjú, ez is gyapjú egyébként. Ami azt illeti, meleg vagy nem meleg, attól függ, hogy mit szeretnénk. Ez gyapjú, 70% gyapjú, holott én ebből el tudok képzelni simán egy nyári pulcsit. Jó, hogy vastag, de tapintásra egyáltalán nincs az a gyapjú érzet. Tapintásra olyan, mint egy nagyon puha pamut lenne, ahhoz tudnám leginkább hasonlítani. Holott ez gyapjú, nincs benne egyáltalán pamut, van poliamid, egy ilyen poliamid szerkezet, és akkor abban van benne a gyapjú. Nagyon kellemes tapintású, egyáltalán nem szúr. Hogyha vastag tűvel lazán kötném, akkor simán el tudom képzelni így nyári pulcsinak. Abszolút. Ezt szintén, ez is Loro Piana, ez is így van, hogy poliamid és merino, csak ez a Stardust, picit vékonyabb, mint ő, és szintén el tudom képzelni nyáriba, attól függetlenül, hogy gyapjú. Tapintásra nagyon-nagyon kellemes. Egyáltalán. És akkor még menjünk itt egy picit lejjebb. Ebből van még egy picit a Maremma. Ez sötétkék, most nem színhű, egyáltalán nem, mert picit lilásabb élőben az árnyalat. Ez egy pamut, ilyen szempillafonál, nem is tudom minek mondjuk, ilyen plüssös egy picit. Na, puha, egyébként puha, kellemes.
így jól gyűrődik az anyag. És vannak ezek a csodás refined cotton fonalak. Ez a barna, még így se színű, hidegebb, talán így, picit ilyen szürkésebb. Van belőle lila, a magenta, hát itt most a kamera nagyon élénken mutatja, annyira nem élénk, és fehér. Itt a kezemben egész jól mutatja a színeket. A viharfonal nagyon szép. A viharfonal az nagyon szép, az egy Cashwool Merino Extra Fine. Talán így. Érdekes, na talán így van. Az inkább szürke, mint kék egyébként. Csak nagyon nehéz eltalálni ezt az árnyalatot. Na, itt van a vihar. Bár még így is nagyon kékbe hajlik, élőbe, meg szürkép. Na, nagyon eltelt az idő. Akkor én el is köszönök, és köszönöm szépen, hogy jöttetek. Megpróbálom ezt a videót elmenteni, és remélem nem fog elszállni, hogy vissza tudják nézni azok is, akik nem tudtak ilyenkor itt lenni, de viszont érdekli őket. Nagy valószínűséggel jövő héten találkozunk, mert ugye várom az új fonalakat, nem tudom, mikor kapom meg. Az is lehet, hogy a hétvégén, az is lehet, hogy jövő héten, az is lehet, hogy azután héten. Az a lényeg, hogy már úton vannak, és biztos, hogy jönnek. És biztos, hogy lesz Aurora, és biztos, hogy lesz valami lenes selyem keverék. A többire most így fejből nem emlékszem pontosan, hogy mik is vannak. De nem olyan sok jön, mindenből, hát meglátjuk, nem olyan sok, de annál szebb. Most mind ilyen kifinomult válogatással válogatott fonal és selyem. A merinóból csak a jobb fajta, a lemből is olyan, ami olyan selyem keverék, selyemmel van párosítva, szóval ilyesmi. Jó, muszáj befejezzem, mert nem tudom soha abba hagyni. Sziasztok! Köszönöm szépen, hogy itt voltatok.